Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Kedves testvéreim, ezt a ma reggeli szentmisét elhunyt István, édesapa, lelki üdvért ajánlom fel, aki nemrég hunyt el Svájcban. Kérjük az ő számára is az örök boldogságot, azt az örök boldogságot, amelyet már biztos vagyunk benne, hogy kiérdemelt Szent Adalbert, aki nem csak püspök, de vértanú is lett, az ő emléknapja van a mai napon. Szent Adalbert több mint 1000 évvel ezelőtt, 994-95 tájékán járt Magyarországon, és ő volt az a püspök, aki megkeresztelte és megbérmálta a mi államalapító, későbbi államalapító királyunkat, Szent Istvánt. Kérjük az ő közbenjárását is, hogy erősödjünk meg mi is a hitünkben. Ahhoz, hogy ezt alkalmas lélekkel megtehessük, vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket. Gyónom a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én igen nagy vétkem, kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket testvéreim, hogy imádkozzatok érettem Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Szent Lecke az apostolok cselekedeteiből. A jeruzsálemi keresztényüldözés idején Saul még mindig dütöl lihegve halálra kereste az Úr tanítványait. Elment a főpaphoz, és arra kérte, hogy adjon neki ajánlólevelet a damaszkuszi zsinagógához. Az volt a szándéka, hogy elfogja, és Jeruzsálembe viszi azokat a férfiakat és nőket, akikről kideríti, hogy az új hit követői. Már közel járt Damaszkuszhoz, amikor egyszerre mennyei fény vette körül. A földre esett és hallotta, hogy egy hang így szól hozzá. Saul, Saul, miért üldözöl engem? Erre ő megkérdezte, ki vagy te, Uram? A hang folytatta, én vagyok Jézus, akit te üldözöl. Állj fel, menj be a városba. Ott majd megmondják neked, mit kell tenned. Az utitársak ijedtükben némán álltak, mert hallották ugyan a hangot, de senkit sem láttak. Saul pedig fölkelt a földről, kinyitotta a szemét, de semmit sem látott.
Kézen fogva vezették be Damaszkuszba. 3 napig nem látott, nem evett és nem ivott. Élt akkor Damaszkuszban egy Ananiás nevű tanítvány. Látomásban így szólt hozzá az Úr. Ananiás, itt vagyok, felelte Uram. Az Úr pedig folytatta. Menj az Egyenes utcába, keresd meg Júdás házában a tarzuszi Sault. Nézd, éppen imádkozik. Ugyanekkor Saulnak is látomása volt. Ananiást látta, ahogy belép ő hozzá, és ráteszi a kezét, hogy visszanyerje látását. Ananiás ekkor így tiltakozott az Úr előtt. Uram, sokaktól hallottam, hogy ez az ember mennyi gonoszságot követett el Jeruzsálemben, szentjeid ellen. Felhatalmazása van a főpapoktól, hogy itt is elfogjon mindenkit, aki segítségül hívja nevedet. Az Úr ezt válaszolta neki. Menj csak, mert őt választottam eszközül, hogy hirdesse nevemet a pogányoknak, a királyoknak és a választott nép fiainak. Megmutatom majd neki, mennyit kell értem szenvednie. Ananiás elment és belépett a házba. Rátette kezét Saulra, és így beszélt hozzá. Saul testvér, Úrunk Jézus, aki megjelent neked, idejövett az úton, ő küldött ide engem, hogy visszanyerd látásodat, és eltelj a szent lélekkel. Hirtelen, mintha valami hályogféle hullott volna le a szeméről, visszanyerte látását. Megkeresztelkedett, majd ételt vett magához, és erőre kapott. Néhány napig a damaszkuszi tanítványok között maradt, aztán hirdetni kezdte a zsinagógákban, hogy Jézus az Isten fia. Ez az Isten igéje. Az Úr legyen veletek! Evangélium Szent János könyvéből. Amikor Kafarnaumban Jézus az élet kenyerének mondta önmagát, vita támadt a zsidók között. Hogyan adhatja ezt testét eledelül nekünk? Kérdezték. Jézus így felelt nekik. Bizony-bizony mondom nektek, ha nem eszitek az emberfia testét, és nem isszátok az ő vérét, nem lesz élet bennetek. Aki eszi az én testemet, és issza az én véremet, annak örök élete van, és én feltámasztom őt az utolsó napon. Az én testem valóban étel,
s az én vérem valóban ital. Aki eszi az én testemet és issza az én véremet, annak örök élete van, és én feltámasztom őt az utolsó napon. Az én testem ugyanis valóban étel, és az én vérem valóban ital. Aki eszi az én testemet és issza az én véremet, az bennem marad, és én ő benne. Amint engem az élő atya küldött, és én az atya által élek, úgy az is, aki engem eszik, én általam él. Ez a mennyből alászállott kenyér, nem az, amelyet atyáitok ettek és meghaltak. Aki ezt a kenyeret eszi, örökké él. Így tanított Jézus a kafarnaumi zsinagógában. Ezek az evangélium igéi. Krisztusban, kedves testvéreim! Amint azt a Szent Mise bevezetőjében is és az énekekben is hallottuk, a Szent Adalbert püspök és vértanúnak az emléknapja van. Az Adalbert kelet Csehországban született, 956 körül. Édesapja egy cseh fejedelem volt, anyja pedig szász származású. 972-től a Magdeburgi Dóm iskolájában tanult, és a bérmáláskor vette föl püspöke tiszteletére ezt az Adalbert nevet. Prágában szentelték pappá, és 980-as évek második felétől már ennek a városnak a püspöke is lett. Adalbertnek a természete úgymond befelé forduló volt, tehát inkább a világtól elzárkózva szeretett volna érni, kolostor csendjét kereste volna, de hát megválasztották püspöknek, és ezt a munkakört úgymond kellett beteljesíteni, és így kellett szolgálnia. Nem is volt eleinte túl sikeres, és a nép ellenállása megérlelték benne azt az elhatározást, hogy 988-ban Rómába elmenjen a pápához, és kérje, hogy engedje őt zarándokként Jeruzsálembe, hogy ott szegényen és visszavonultan tudjon élni, és úgy szolgálja az Urat. Közben találkozott a Monte Cassinói apáttal, és az ő tanácsára megváltoztatta ezt a tervét, Rómába ment, és 990-ben bencé és szerzetes lett az Aventinusi kolostorban. Nem sokkal később a csehek hazahívták, és ő, mivel a pápának és az előjárójának is engedelmességet tanúsított, ezért visszatért Prágába 993-ban. Azonban a római kolostorából magával vitte 12 társát, és ekkor alapította meg a Brevnovi apátságot. Ez az apátság később szellemi és lelki központtá vált, sok püspököt, apátot és szerzetest is adott cseh, morva, lengyel és magyar országnak, és ugyanakkor számos misszionárius került ő általuk Oroszországba is. Évszázadokon keresztül a keresztény vallás és a kultúra sugárzó központja volt a nyugati szlávok számára. Adalbert már ezzel az egyetlen alapításával is kitörölhetetlenül beírta nevét Európa civilizációjának történetébe és a hit terjesztésének a történetébe is. De sajnos a csehországi állapotok nem javultak, de az Adalbert mégis a békére és a kiengesztelődésre törekedett, és így elhagyta Prágát, és ekkor jött Magyarországra. Ez a 994-95-ös években lehetett, és ő keresztelte meg tehát Szent István királyunkat is. Ebben a keresztségben nyerte el, tehát István, ugye az István nevet.
Ezután 996-ban visszatért Rómába, római kolostorába, ugyanis ez év májusában koronázták meg német-római császárrá harmadik Ottót, akire szintén nagy benyomást keltett az ő vallásossága és jámborsága miatt. Ebből fakadóan aztán szoros barátságot is kötöttek. Jelentős része volt a császár vallásos és politikai gondolkodásának a formálásában is. Egyszer csak kapta a hírt Adalbert, hogy a legközelebbi rokonait, Csehország hercege, II. Boleszláv kegyetlenül meggyilkoltatta. Látta, hogy családja nyújtotta támogatás, semmi vélet, és az ő nemzetségének is az esküdt ellensége került hatalomra, ezért úgy látta, hogy nem fog visszatérni Prágába, ezért Lengyelországba ment, ahol megalapította Meseritz kolostorát. 996-97-ben folytatta a hitterjesztői munkáját, illetve szolgálatát, és a balti törzsek között is végzett ilyen missziós szolgálatot. Ezt követően a litvánok közé került azonban 997. április 23-án a Visztula torkolatának vidékén pogány poroszok megölték. A lengyel herceg azonban kiváltotta az ő testét a gyilkosoktól, és Gnieznóban temette el, és 999-ben, nem sokra az ő vértanú halála után, már a szentek sorába iktatta II. Szilveszter pápa, és ezt követően 1000-ben engedélyezte az önálló Gniezno székhelyű lengyel egyháztartomány létrehozását. Láttuk, hogy nek az Istennek szentelt férfinak nem volt egyenes útja a mennyországig, milyen rögökön kellett átesnie, ez is adjon nekünk reményt, hogy nem feltétlen az egyenes és egyszerű út vezet az örök boldogságba. Éppen ezért kérjük mai napon Szent Adalbert püspök és vértanú közbenjárását, hogy az Isten erősítse meg a mi hitünket is, hogy mi is eljuthassunk a megígért örök boldogságra. Amen. Imádkozzunk testvéreim a mi Urunkhoz, Jézus Krisztushoz, aki a vértanúk hősiessége által mutatja meg a világnak az igaz hit értékét és az áldozatvállalás magasztosságát. Vértanúidért, akik mind halálig hűségesek maradtak hozzád, őrizd meg népedet az igaz hitben. Kérünk téged, hallgass meg minket. Vértanúidért, akik szabad lélekkel tettek tanúságot rólad, add meg az egész világnak a lelkiismereti szabadság ajándékát. Kérünk téged, hallgass meg minket. Vértanúidért, akik téged követve keresztjüket vállalták, add, hogy az élet minden baját mi is erős lélekkel viseljük. Kérünk téged, hallgass meg minket. Vértanúidért, akik tisztára mosták lelkük köntösét szent véredben, add, hogy legyőzzük a test és a világ csábításait. Kérünk téged, hallgass meg minket. Vértanúidért, akik együtt uralkodnak veled, fogadd be halottainkat örök országodba. Kérünk téged, hallgass meg. Add meg, Urunk, elhunyt István édesapának az örök boldogságot a te hazádban, akiért ezt a szentmis áldozatot felajánljuk. Kérünk téged, hallgass meg minket. Győzelmes királyunk Jézus Krisztus, látod, hogy nélküled mennyire gyengék vagyunk. Állj híveid mellett a megpróbáltatás idején, és add meg nekik erősítő kegyelmedet, aki érsz és uralkodol mindörökkön örökké. Thank you.
Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozaton kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Kérünk Istenünk, Szent Adalbert püspök és vértanú érdemeiért, fogadj jóságosan áldozati adományainkat, és add, hogy állandó oltalmat találjunk bennük, Krisztus, a mi Urunk által. Az Úr legyen veletek! Emeljük föl szívünket! Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek! Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten. Mert Szent Adalbert hitünkért vérét ontotta, a megváltó nyomába lépett, és kegyelmet csodálatos erejét hirdeti, mely gyöngeségében is hőssé avatja értett szenvedő hívedet, és bátor tanúságtételre ad erőt neki, Krisztus a mi Urunk által. És ezért a mennyi hatalmos angyalokkal együtt, a földön mi is szüntelenül magasztalunk téged, fölségedet dicsérjük, és hangos szóval vég nélkül zengjük. Szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adomány, árazd le rá szent lelkedet, hogy számunkra a mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adaték. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme megváltásunk szent titka. Valahányszor esszük ezt a kenyeret, és iszunk ebből a kehelyből, halálodat hirdetjük, Urunk, amíg el nem jössz. Ezért fiat halálának és feltámadásának emlékét ünnepelve, felajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kelyhét, és hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe a Szentlélek mindnyájunkat, aki Krisztus testében és vérében részesülünk. Viseld szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon, tedd tökéletessé a szeretetben Ferenc pápánkkal, András püspökünkkel, Márton apátunkkal és az egész papsággal együtt.
Emlékezzél meg a feltámadás reményében elhunyt testvéreinkről, és mindazokról, akik irgalmadban bízva távoztak el a világból. Bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk minnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel az ő jegyesével, a szent apostolokkal és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus a te fiad által. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten, a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Ha Krisztussal feltámadtunk, Isten gyermekei vagyunk, és akkor így merünk imádkozni. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, még reménykedve várjuk az örök boldogságot és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség. Feltámadása után Jézus így köszöntötte tanítványait, békesség nektek. Ezért kérjük, Urunk Jézus Krisztus, te legyőzted a bűnt és a halált, ne vétkeinket nézzed, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki ész és uralkodol, mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Engesztelődjetek ki szívből egymással. Legyen békesség köztünk. Az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív asztalához, Jézus az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogyha üljék gomba élj, hanem csak egy szóval van, és meggyógyul az ügyen. Thank you.
Könyörögjünk. Engesztelődjél meg Istenünk vértanút Szent Adalbert püspök közbenjárására. Kérünk add, hogy egykor az örök üdvösségben elnyerjük, amit most itt templomodban megünnepeltünk, Krisztus a mi Urunk által. Az Úr legyen veletek. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. A Szent Mise véget ért, mondjunk áldást az Úrnak, Alleluja. Istennek legyen hála, Alleluja.